Először is megmutatnám ezt a hibát, ami keletkezett nekem ezen a szinten. Lett egy ilyen luk, amit nem is tudok befoltozni. Hiába állítom a terepszerkesztőt, ez a luk ez itt marad. És ha belelépek, kiesek rajta alul. Tehát bemegyek az erődbe. Az erődbe. Szerencsétlen jön velem. Van itt két monitorom. Ezeket használom a kamerákhoz. Ilyen szkennelésre van beállítva, be lehet állítani fixre is, meg egy csomó minden lesz, kicsit gyors. Lehet zoomolni, vissza, és a Q betűvel kilépünk. Másik kamerát a másik irányba állítottam. A másik fele néz. I see you. Ugye, ahogy másztam fölfele, lehetett látni azt a kamerát. Hát csak így látom, az meg itt van. Ez meg ott. Ugye a lényeges dolog a kameránál, különböző nevének kell lennie. Fizika bekapcsolva, mozgatható. Szekkam a viselkedése. Van benne riasztási lehetőség. Sebesség, ugye ezen, hogyha állítok, akkor nyilván nem lesz olyan gyors. A riasztást kikapcsoltam, és hogy látható, és hogy aktív. Hangot is lehet neki adni. Ez a SECCAM 1, a másik a SECCAM 2. A monitoroknál a viselkedés pedig a SECMON. Itt nem számít a név. Itt fontos, hogy mindig aktívnak kell lennie. Fizika természetesen bekapcsolva. A viselkedése a SECMON. Ezeket itt találjuk meg az Objects mappába. Ez a szöveg, amit kiír, amikor a képernyő módban vagyunk, tehát mikor be van kapcsolva a kamera, a távolság, hogy honnan érzékeljen, van hozzá egy HUD képernyő, és ide kell beírni a kamera nevét. És ennek is lehet hangot adni. Ugye itt a SECCAM 1, itt a SECCAM 2.
A monitor módot még tudunk állítani, hogy mobil legyen, tehát lehet hordozni is a kamerát, tehát rárakhatjuk akár egy rókára, azt láthatjuk, hogy róka mit csinál. Ez ennyi.